Az EP dalszövegei mély személyes témákat érintenek, hogyan formálja az angol nyelv a zenei atmoszférát és az érzelmi kifejezést a dalszövegeidben? Egész életemben angolul írtam szövegeket, szóval valójában nincs is magyar dalszövegem, német van még, de azt hiszem, hogy így nekem belülről így egyedül az szól, angolul szeretem a hangomat, magyarul nagyon ilyen népdalos leszek, szóval ez egy ilyen alapjárat, hogy nem is nagyon írok máshogyan, meg angolul is gondolkodom, angolul járok suliba, nem tudom, szóval mindent igazából angolul csinálok, ami ilyen kardinális, vagy ilyen önkifejezés, vagy ilyen önreflexió, vagy bármilyen gyakorlat, az mindig angolul folyt, amióta itt tényleg tudok angolul. Úgyhogy igazából nagyon érdekes, most felvettünk 2 új dalt, stúdióztunk egyet augusztus elején a fiúkkal, és ezek most olyan dalszövegek, amik nagyon rólam szólnak már. Szóval, hogy nem annyira, már az egyikben különösen nincs nagyon különbség a között, aki énekli, és akivel így történik az érzület. Úgyhogy ez egy kicsit olyan kockázatnak élem meg, aztán mindig arra gondolok, hogy valószínűleg az emberek nagy része nem annyira köti ezt össze, vagy nem nagyon érdekli őket, meg végül is annyira kódban beszélek, hogy úgysem mondok el semmit. De néha vannak ilyen kockázat pillanatok, amikor mondjuk egy stúdióban így elérzékenyülök, vagy ilyesmi. Szóval ilyen szempontból azt hiszem, hogy minden, ami belülről szól, az végül is nagyon érzelmes lesz, és nagyon személyes az én esetemben. Szülné magát 2 kérdés, az egyik az, hogy akkor miért itt? Miért nem akárhol máshol valami angol nyelvterületen próbálkozol, mert én a helyetben ezt csinálnám, ha tudnék ilyen szépen angolul dalokat írni. A másik pedig az, hogy akkor te angolul tulajdonképpen jobban ki tudod fejezni magad ebben a formában? Zenei nyelvem mindenképpen az, meg ilyen zenén is nőttem fel, szóval olyan kicsit rossz, mert magyar zenét nem hallgattam a pályákon kívül, szóval 30Y kívül sosem hallgattam magyar zenét, még idegent hallgattam, a fiúkat nagyon megszerettem abban a zenekarukban, aztán sajnos ez a zenekar felosztott, és bizonyos értelemben szerencsére kicsit, bár nekik egy érzelmileg nagyon nehéz időszak volt, de végül is így pont tudtak hozzám csatlakozni. Szóval még így az idegen szerettem, de őket is azért, mert apáik előtt annyit játszottak, szóval hogy van egy ilyen, vagy hát nem azért, de végül is így szerettem meg őket, szóval nem nagyon kötődök igazából ilyen magyar zenéhez, ami egy kicsit szarul hangzik, de ez igazából mindig így van. Az, hogy miért nem külföldön. Én kiköltöztem Bécsbe, ott végeztem el az anglisztika alapszakot, és nagyon kötődök ahhoz a városhoz, de aztán jött a Covid, meghalt anyukám nagynény a Covid-ban, és aztán anyukám nagyon-nagyon-nagyon sírt, hogy azonnal költözzek haza, és igazából addigra megfogalmazódott bennem, hogy most maradhatok idekint bevándorló, és lehet ennyi az identitásom, hogy próbálom magamat valahogy összeszedni, és megteremteni egy egzisztenciát, vagy hogy hazamegyek, és életemben először foglalkozom majd azzal, ami valójában engem mindig is mozgatott. Az pedig semmi más, mint énekelni. Rohadtul nem szeretek semmi mást az életben ezen kívül valójában. Sem faszit, sem tevékenységet, sem könyvet nem szeretek annyira, mint énekelni. Szóval azt hiszem, hogy így valamennyire így vissza kellett találnom önmagamhoz, ilyen pátoszosan szólva, és ahhoz haza kellett jönnöm. Ami tök szar, mert nem szeretek itt lakni, de nagyon sok mindent megtanultam arról, hogy nem kudarc hazajönni, hogyha okkal jössz vissza. És aztán Budapestre költöztem, ahol addig még sosem laktam, szóval végül is vissza nem mentem sehova. Úgyhogy így vagyok ezzel. Nagyon szeretnék nem itt lakni, de pénzem sincs rá, meg hát itt vannak a fiúk, és most már igazából ők az életem. Szóval, hogy soha nem mennék el olyan helyre, ahol ők nincsenek ott velem. És mondhatni, hogy azért mondjuk a közönség, aki itthon kedvel téged, értük mondjuk tudsz így hálás lenni, vagy tudod ezt a részét értékelni az országnak? Képzeld el, hogy valaki azt mondja, hogy nem. Azért csak azért, nem hogy azt, amit eddig elmondtál, azt akár lehetne úgy is értelmezni, hogy egy picit billentsük át erre az oldalra, erre gondoltam, hogy... Nem, szerintem nagyon-nagyon sok olyan ember lakik Magyarországon, akiknek van egyfajta, vagy mindenki, akivel én találkozom, mutatnak egy olyan fajta igényt, amilyet én is érzek magamban. Szóval én is itt lakom, és én sem gondolom, hogyha eljön ide bármilyen zenekar játszik, vagy magyar zenekar játszik előttem, nem gondolom azt, hogy
kevésbé vagyok értékes, hogy mondjam, szóval hogy egyáltalán nem erről van szó. Nyilván külföldre azért jó menni koncertezni, mert egyébként infrastrukturálisan jobban ki van épülve, így a popzenei ipar, mondjuk Csehországban vagy Lengyelországban kifejezetten ezt látom, de itthon is nagyon-nagyon sokan dolgoznak azon, hogy ez az ipar ki tudjon rendesen épülni, ilyen a Varga Balázs, a Fekete Zajtixa vonalán, ilyen a Marton Zsani, Doomstar, Dürer, ilyen a nem tudom, akár ha csak az ilyen magyar alterszínát nézzük, ilyen a Szepesi Matyi, akivel volt szerencsénk és van szerencsénk együtt dolgozni, ilyenek apukámék, szentül hiszem, hogy mindig van egyfajta ilyen stréberség a német értelemben, hogy nyújtózkodnak valami felé, ilyenek a Kedves Peték a Hocnál, és Petneházi Flóra, szóval nagyon-nagyon sokan dolgoznak azon, hogy ez a zenei, vagy Pécsi Szabó Dénes, szóval, hogy kiépüljön ugyanaz a szintű, fajta, nem tudom pontosan, hogy mondani, egyszerűen nincs egy ilyen pánszláv köztársaságunk sem, meg nem vagyunk németek sem, német anyanyelvek, szóval, hogy egy kicsit különbözünk, és azt hiszem, hogy kicsi ez az ország, és ezzel járnak bizony ilyen fájdalmak is, meg járnak vele nagyon-nagyon szerencsés aspektusok is. És én azt hiszem, hogy a szerencsébe igyekszem kapaszkodni, én nagyon boldog vagyok, hogy hazaköltöztem, és nekem nagyon jót tesz, hogy itt vagyok pont ezekkel az emberekkel. És nagyon szeretem egyébként a magyar nyelvet, csak hát nem nagyon szeretek énekelni magyarul. Mondjuk mi van azokkal az emberekkel, akik mondjuk nem biztos, hogy tudnak annyira angolul, hogy értik ezt a szöveget, de mondjuk a zene és az ének hangod és az egész együttes, ennek a kettőségnek a keveréke mondjuk elkapja, de mondjuk nem biztos, hogy érti azt, amiről szó van, hogy mit üzennél nekik, hogy amúgy miről szól a te zenéd? Szerintem egyrészt ezt át lehet azzal hidalni, hogy az ember kapaszkodik a zenébe magába, szóval hogy abba is pont ugyanazt rakjuk bele szerintem, mint a dalszövegbe, vagy szóval egy négyes fogad vagyunk. Négyen dolgozunk együtt ezen, és nyilván a fiúk nagyon mást éreznek, vagy nagyon más gondolnak egy dallal kapcsolatosan, hogy ez mit tartalmaz. Erről sokat szoktunk beszélgetni, mert azért mindannyian nem vagyunk igazából mindannyian bölcsészek, de olyan bölcsészkedők vagyunk mindannyian érzelmes késő fiatalok. Azt gondolom, hogy ugye egy csomó mindent csinált az ember praktikusan. Lefordított dalszöveget, én itt tanultam ugye igazából angolul. Vagy egyszerűen csak nem érdemes vele foglalkozni, mert anyukám is szereti a Pearl Jam-et, pedig fogalmam sincs, hogy miről szól a Jeremy. Szóval, hogy és én sem tudtam gyerekkoromban, hogy a Californication micsoda, és azt énekeltem, hogy Fóni kéne, ahogyan híresen olcsa a gitárosunk a Sean Paulról, azt hitte, hogy jön a sampó, szóval hogy annyi féleképpen lehet szerintem a zenébe kapaszkodni, ez benne a jó, hogy a szöveg persze egy fontos része, de valójában az is csak egy dolog. Megvan a saját értelmezése, de mondjuk furcsa lenne, mondjuk valaki mondjuk katolikus papként Marilyn Mansont így éltetni, és akkor, de hát így néz ki ez az ember, ilyen zenét csinál, és egyébként erről énekel, és akkor lehet, hogy picit azt mondaná, hogy kár volt megmutattatok ezt a képet, jobb volt eddig, azt gondolom, amit én magam. Hát ja, igazából ez olyan, mint nem tudom, szerintem a Sinéad O'Connor egy vallásosabb és spirituálisan és morálisan tisztább dolog, mint Madonna, mégis Madonna az, aki katolikusként ezt felmutatja, hogy de igenis a pápa fasza, és Sinéad O'Connor szépi szét a képet, szóval egy kicsit ez ilyen. De hogy ja, szerintem az ember különbözőféleképpen kötődik zenéhez. Én például nem szeretem annyira az olasz zenét, mint szüleim, de van egy dal, amit mindig elénekelek, és tudom kívülről a szövegét. Miről szól? Fogalmam sincs. A Senza un perché, egy miért nélkül, vagy ok nélkül, azt hiszem valami ilyesmit jelent, de végig énekelem, mert nagyon szeretem egyébként azt a dalt Nádától. Szóval, hogy ez ilyen furcsa dolog, vagy Bilderbuchot úgy kezdtem el hallgatni, hogy igazából nem nagyon tudtam németül, és rajtuk keresztül tanultam meg. Szóval az ember kötődget, meg azért megérted egy zenéből, hogy ez most igazából miről szól, ez a Bilderbuchnál ez egy 90%, hogy valami szexi-mexi témáról lesz szó, vagy egy kocsiról, a Machine című dal, szóval a zene azért megadja magát szerintem.
először EP formájában adtátok ki. Mit gondolsz, milyen előnyökkel vagy kihívásokkal jár a rövidebb hangszerzés formátum az alkotói kifejezésed szempontjából? Várjál, mert igazából egy lemezünk van, és az összes többünk EP, de ezek különálló dolgok. Szóval az első lemezünk az egy olyan dolog, amit én írtam, én szereztem, és a fiúk feljátszották velem a stúdióban. De ezen a ponton mi még nem voltunk egy zenekar. Majd, amikor először 2023 márciusában együtt játszottunk, akkor észrevettük, hogy ez így azért most már tényleg működik, és hát imádom őket, mindenemet adnám értük. Sajnos tényleg, amilyen béna vagyok. És aztán 2023 novemberében levittem a Lucky című dalnak így a vázlatát, meg a dalszöveget, és nagyon örültek neki a fiúk, és nagyon elkezdtek hozzá kötődni, pedig egy igazán nagyon rossz időszakunk volt, ez így érzelmileg mindannyiunknak, mert akkor voltunk egy szakításban kedves basszusgitárosunkkal, Szél Tomival, és valójában ez a dal átlendített minket mindenen. És a barátságunkat, az összetartozásunkat, az egymás iránti szeretetet, tiszteletet, meg minden ilyen magasztos fasságot, szóval mindent szimbolizál nekünk ez a dal, fel is van tetoválva, annyira szeretem, szóval, hogy onnantól azt hiszem, hogy számíthatunk egy olyan, vagy gondolkodhatunk egy olyan időszámításban, amikortól elkezdtünk ezzel az EP logikával gondolkodni. Mert a Lucky-nak természetes társa volt egy intro című dal, amit sajnos át kellett neveznem, az Artisius nem enged ennyit, hogy intro. Mindegy, és így van a Lucky-nak egy intro dala, ami csak elmagyarázza, hogy miről szól valójában a dal, majd utána jön a dal. És aztán terült még 2 dal, amikor szintén természetesen összetartoztak, az Bocsa is uniszónót játszik velem, és akkor ott megyünk, nem tudom, végül is abba a dalba is, és ráadásul az Evil Under the Sun meg az első olyan dal volt, amit a fiúk hoztak le, és nem én. És akkor életemben először kellett valaki másnak így az akkordjaira, meg valaki másnak a grúvjára végre, hála az Istennek, írni valamit, mert az ember azért elég sematikusan gondolkodik, és akkor az kimozdított ebből a sémából. Szóval ott is van egy ilyen szép ilyen már dihotomikus dolog, hogy van a bóféle dal gondolkodás, a Common Man, és van a fiúféle dal gondolkodás, az Evil Under the Sun. Szóval az is szép duálba. Viszont most felvettünk 2 dalt, amik nem EP formájában fognak megjelenni, hanem egy single. És így ezáltal fordulunk bele, kvázi ezekkel az ilyen új gyakorlatokkal, vagy hogy mondjam, az első ilyen közös nagyobb világ megkonstruálásába, ami lesz remélhetőleg egy ponton egy lemez. Erről sokat szoktunk gondolkodni, meg beszélni, de azt hiszem, hogy egy ilyen nagy nyomás van az emberen, hogy össze akar rakni valamilyen nagy, konceptuálisan összetartozó, valamilyen igazán jót, valami olyan, de minden összefügg benne. De aztán sikerül ez, erőlteted ezt. Amikor nem erőlteted, és nem ez jön ki, azzal nincs semmi baj. És mi most így vagyunk, hogy például ez a 2 dal nem tartozik annyira össze, úgyhogy nem egy EP lesz, hanem egy dal. Lesz valami hatása ennek az emberek felé, akkor lehet, hogy erről is fog születni egy tetoválás? Az van, hogy ez Deadcom, arról szól, hogy Maurice Ernst, a Bilderbuch énekese, amikor előttük játszottunk, az egyetlen bakancslistás dolog az életemben, hogy a Bilderbuch előtt játszunk, és sikerült a Dürerben, és utána bejött, és beszélt hozzám a backstage-ben 75 percet, és életem legboldogabb 75 perc volt ez. Március 13 azóta egyetlen nap sem számított az életemben valójában annyira. És akkor azt például magamra tetováltattam, hogy hátunk, mert az embernek kell egyfajta tartás. Erről beszélgettünk. Nagyon szép volt, hogy mi egy frontember feladata, és mi így emberként úgy összességében a feladatunk. Ismét nagyon magasztos dolgok. És a Lucky is valami ilyesmit szimbolizál, csak a fiúkkal kapcsolatos dolgot, hogy valami nagyon fájdalmas dologból, hogy lesz valami nagyon csodálatosan szép. Vagy hogyha véletlenül jön még egy ilyen dolog, olyan, mint az ott készítettkóm, a teljesség az valójában a csend, de én ezt nem tudom megcsinálni, mert mindig pofázok. Szóval számos ilyen dolog van, azt hiszem, hogy mindegyik tetkó egy ilyesmit jelent. Ilyen direkt célom nincs vele, de hogyha mégis lesz egy olyan hatása rám, akkor én nagyon örülök, és nagyon szívesen felvarratom. Azt hiszem, hogy német szót többet nem, mert lehet, hogy kicsit ilyen nácis leszek tőle, nem tudom.
De ez a Haltung, ez itt jó. Csak hogy tudják az emberek, hogy mit jelent. Ez a kedvességet és egymás elfogadását, kérdés nélküli elfogadását jelentette ez a fajta morális attitűd, amiről beszéltünk, szóval nem egy ilyen Haltung, mint a, nem tudom, cis-hetero világ Haltungja, hanem a Haltung, mint a sokszínűség és a boldogság együtt. Elképesztő, hogy ma mennyi Németországgal kapcsolatos és mennyi német szót, német kifejezést hallottunk és ismertünk, vagy ismerhetünk ma itt meg. És ami micsoda? Strében. Ez az igéje a Strébernek, ami nálunk is a Stréber, hogy nagyon nyújtozgató. Jó, akkor még egyet felírunk a listára. Ha ebből valami olyan születik, amiről úgy érzed, hogy kell egy lenyomat, akkor az már tényleg egy nem német kifejezés, hanem egy akármilyen másik formájában felkerül rád, és látni fogjuk rajtad, és ott lesz rajtad örökre, mert olyan élményt fog jelenteni. Egy francia, ki tudja. Akár egy francia. Végre egy következő fesztivál most már csak francia szavakat fogunk elfogadni emberektől, ha itt most a német dukált, úgyhogy köszönjük az új iránymutatást, és nagyon-nagyon sok sikert kívánunk a két új számnak, és hát elképesztően várjuk, hogy meghallgassuk őket. Nagyon szépen köszönjük!